Kedves nézőink, a víkend második részét hajápolással kezdjük, bár mostanában még esős az idő, de hamarosan itt az igazi nyár, a proféta beszéljen belőlem, amire Lukovics Imre segítségével készítjük föl a hajunkat. Sziasztok! Szia. Hát Imi, te már nagyon ügyes voltál, előre dolgoztál, úgy látom egy igazi nyári frizurával készültél, Marica haját meg is fontad, de mondjuk, nem tudom, egy ilyen fonást, az bárki el tud sajátítani, vagy ahhoz hairstylistnak kell lenni, hogy egy ilyet megcsináljon? Megfelelő gyakorlás kérdése, tehát minden elsajátítható. Hogyha sokat gyakorlod, akkor persze mindenki meg tudja csinálni. Hát ez lehet, hogy bármivel így van, de azért mégis a te szakmád az azért egy művészet. Tehát amikor betér valaki a szalomba, és mondjuk ránézel, akkor gondolom, hogy valahogy bele is álmodsz már egyből valamit abba a következő egy-két órában, ami történni fog. Mennyire bízzák rád magukat az ügyfelek mostanában? Mindig azért egyre nagyobb bizalmat érzek ugye a vendégek részéről. Meg nálunk mindig fontos az, hogy konzultáljunk arról, hogy mit szeretne a vendég. Tehát hogy ennek megvan egy metódusa, hogyan, mi az elképzelése. Hát hogy végül is én vagyok a stylist, és nekem a dolgom az, hogy vezetni a vendéget, az, hogy ő mit akar. Mert néha a szavak nem jellemzően nem azt mondja, amit akar igazából. Uh-huh. Szóval ez olyan, mint egy kicsit az orvos és a beteg viszony, és akkor kérdezgetni kell őt folyamatosan ahhoz, hogy oda eljussunk, hogy ő mit akar valójában. Hogy megmerje mutatni az igazi kis vágyait. Hát egy jó frizura ugye nagyon sok mindenen múlik, de hát azt szokták mondani, hogy az a jó, amit utána otthon is tudunk kezelni, meg hogyha fölkelek és egy picit beszárítom, akkor majdnem olyan, mint amikor a fodrászüzletből kijöttem. De ez a rengeteg szárítás, meg vasalás, meg göndörítés, meg mindenféle, amit már ugye otthon is az emberkék, főleg a csajok megcsinálnak, ez általában azért igénybe veszi a hajat. Föl lehet készíteni a frizuránkat mondjuk már a nyárra az erős UV-sugárzásra, esetleg a sós tengervízre. Vannak-e ilyen jó kis termékek, amit ajánlanál? Persze, mindig én azzal, amíg termékcsaláddal dolgozom a szalomba, ott minden szezonban megjelenik egy olyan termékcsalád, kicsit felújítva, kicsit másképp, de van egy ilyen kifejezetten arra való, ami nyári termékcsalád, uh-huh. Nyári hajápolás, megfelelő UV-védelmet biztosítani kell a hajnak, ápolást, a sós tengervíz, ha szárítja a hajat, szóval ezeket mind kezelni kell. Egy nyaralás alatt, vagy pedig a színét ápolni, hogy ne fakuljon ki a nyaralás alatt, ne nézzenek ki rosszul azok a képek, amit éppen szelfizés közben készítünk magunkról. De most ez, amikor erről beszélsz, akkor én a hölgyekre gondolok. Ugyanez érvényes a fiúk hajára is, hogy is ugyanúgy kell, nem tudom, kenegetni, vagy elég szimplán egy zselé, egy kis sampon és minden. Ott a legtöbb termékünk az már tartalmaz egyfajta UV-filtert, szóval így, de nyilván inkább a hölgyek. Hölgyek ez a réteg, akit ki kell szolgálni ilyen termékkel. Na, még egy picit a fonatokhoz kanyarodjunk vissza. Egyrészt, Marica, neked hogy tetszett az elkészült kis fonat, amit most kaptál itt pár perc alatt? Szerintem ez nyárra, akár strandra, akár hétköznapokon is egy teljesen jól hordható fonat egyébként. Én szeretem hosszú a hajam, azért mondjuk a nagy melegben nem szívesen engedi az ember szét, úgyhogy én szeretem. Praktikus, de mondjuk egy ilyen bonyolult fonatnak is nekiugrasz? Hát a saját hajamon nem. Nyilván ezt sajnos magának szerintem az ember nem biztos, hogy el tudja készíteni, legalábbis nekem nem megy, úgyhogy nem. Vannak egyébként, Imi, mondjuk most ilyen különböző trendek ebben a hajfonásban? A mai műsorban fesztiválokról is beszélgettünk, meg koncertekről. Vannak-e esetleg ilyen buli fonatok, vagy fesztivál fonatok? Alakul egy olyan trend, ahol ilyen használunk egy póthajtípust, és ez ilyen színes fonatok, tehát egyfajta ilyen szintetikus haj, amit bele lehet fonni a fonatba, uh-huh. És ez akár lehet egy ilyen fesztiválon, egy ilyen felkapott dolog is. Ez alakulóban van, lehet, hogy nem most, jövőre, vagy máskor, de már felfedezhető egy ilyen trend. Még a rasta jutott eszembe, ami így a fesztiválokhoz köthető. Ahhoz elég annyit csinálni, hogy az ember nem csinál semmit? Vagy ez attól egy kicsit bonyolultabb? Nem, attól ez egy kicsit bonyolultabb történet a rasta. Ott azért ugyanúgy van egy sodrás, meg tehát így póthajazni kell.
Tehát az egy attól komplexebb, összetettebb dolog. Hogyha az ember betér egy ilyen fodrászkellék, vagy tényleg kifejezetten ilyen speciális hajápolási termékeket forgalmaz üzletbe, akkor sokszor elriad az áraktól, és azt mondja, hogy hát én ennyit nem adok érte, meg próbálok egy olcsóbb készítményt. Te hogy látod, mennyire igaz ez mondjuk ezekre a termékekre, hogy tényleg drágábbak a minőségi dolgok, vagy akár mondjuk házi keverésű pakolásokkal is meg lehet próbálkozni? Hát én nem hiszek az otthoni kutyulásban. Kutyulásban nem igazán. Nálunk csak professzionális termék kapható a szalomból, abból is a prémium és a luxus felső kategória. Mi csak ezeket ajánljuk és ezt használjuk a vendégeinknek, és ez kapható nálunk. Nekem az a véleményem, hogy igazából csak professzionális eszközzel lehet valamit igazán jobbá tenni. Tehát egy ilyen rossz minőségű, vagy egy majonészt rákenünk a hajunkra, attól nem lesz jobb a hajunk. Legfeljebb finomabb, ha lenyalogatjuk. Vagy egy bármilyen, nem tudom, most itt terjed ez a ricinus olaj, én ezt annyira cáfolnám, hogy ez ettől nem fog megnőni. Nagyanyáink is ezt csinálták, ricinus olajat kentek rá, meg tojást. Megváltozott ennyire az emberek hajszerkezete? Vagy csak azért nem kentek nagymamáink mondjuk ilyen dolgokat a fejükre, mert egyszerűen nem létezett? Hogy van ez? Hát itt már ilyen komolyan laboratóriumokban fejlesztik ezeket a termékeket, amit nálunk is kapható. Szóval egy ricinus olajra azon már nem kell mit fejleszteni. Itt például van olyan molekulákat fejlesztenek, ami a hajnak a fehérje szerkezetét, tehát itt kémiailag nézik ezeket a dolgokat. Van egy ilyen természetes vonal is egyébként, amit terjedőben van, hogy természetes összetevők 98-90-100%-ban természetes hajápoló anyagok. Tehát ez egy ilyen trend végül is. Illetve hát azt gondolom, hogy lehet, hogy a nagymamáink idejében nem volt ennyire szennyezett a levegő, nem volt ennyi stressz, és egyetlen az életvitelük is más volt, és lehet, hogy abban, nem tudom, 80-100 évvel ezelőtt még megfelelő volt tényleg egy házi szappannal történő hajmosás, hát azóta bizony nagyot változott a világ. Még egy pár gondolat arról, hogy például nyáron gyakrabban kell-e hajat vágni, vagy hagyjuk, hogy tényleg akkor nőjön, mert hogy süt a nap, nem tudom, tehát van-e a haj és a fű között némi párhuzam, vagy meg kell mindenkinek találni a maga kis ritmusát, ami évszaktól független? Szerintem benne van a kérdésedben a válasz, igen, ahogy a fazonunk már nem bírja el ezt a növekedési hozt, akkor érdemes már ellátogatni a fodrászhoz. Ugyebár nem áll jól a hajunk, vagy pedig ha száraz, akkor, vagy töredezett a vég, akkor egy ilyen egészségügyi hajvágást azért érdemes. Találkoztál olyan emberkével, akinek tényleg nagyon tönkre volt menve mondjuk nyár végén a haja, az szinte egy ilyen kócszerű képződmény volt, és ha igen, akkor mondjuk mennyi idő alatt lehet ebből normális frizurát varázsolni a speciális eszközökkel és ápolási termékekkel? Hát elég gyakran találkozok ilyet, pláne új vendégekkel. Sőt, elég gyakran jönnek hozzánk ezzel is, hogy tönkretették, kémiailag roncsolták a haját, és mi egy hajápoló szalon is vagyunk, ezért gyakran ellátogatnak hozzánk ezzel, hogy tönkre van téve a hajam, kérlek, hozz rendbe imét, ajánlj valamit, tegyétek helyre, rossz a színe, rossz a minősége, szóval ezen dolgozunk szinte nap mint nap. Akkor ez nem csak a nyárra, hanem minden évszakra vonatkozik. Hát köszönjük szépen, és így elnézve Marica tincseit, úgy gondolom, hogy ezt a táncosok is megirigyelhetik, hiszen a következő percekben gyakorlatilag táncról fogunk beszélni, és azért gondoltam erre, mert ugye a jó tánchoz elengedhetetlen a jó frizura is, legalábbis én így gondolom, hogy ez így van, ez hamarosan kiderül. Akindrusz Emese és Fekete Gábor alkotta ének-gitár formációt aligha kell bemutatni Nyíregyházán. Kellemes hangulatú műsorukban az általuk kedvelt előadók dalait dolgozzák fel. Repertoáruk széles skálán mozog. A bossa novától az alternatív rockig, a soultól minden zenei stílusból szívesen válogatnak. A Melens Duó zenés estjét június 4-én este 7:30-tól láthatja és hallhatja a közönség a Bencs villában.
Június 14-e és 16-a között fergeteges programkavalkád vár mindenkit Vásárosnaményben, a Zoárd napi sokadalomban. Vidámpark, romkocsma, népművészeti és kirakodóvásár, sétahajózás és koncertek. Fellép többek között Pápa Jóci, a Four Florence, a Kowalski Mega Vega, Kovácsovics Fruzsina, Sasvári Sándor, musical és magyar slágereket adnak elő Szabolcs megye lordjai és a Millédik. A komoly komló között nem marad senki árva, hisz van annyi árpa, azt se hiszi el, aki ma látta. Ma látta reggelre, estére világos, jobban esik vele a burger meg a lángos. Idén is Európa legfinomabb csapolt és kézműves sörei, és több mint 25 fajta magyar sör várja az ital rajongóit június 21 és 23 között Debrecenben. A Család, Kutya és Sörhas Barát rendezvényt Gangsta Zoli és a Kártel koncert színesíti. Hatalmas buli lesz Kisvárdán. Július 4-e és 6-a között rendezik meg az 5. Lesz Festet. A családias hangulat mellett igényes zene várja majd a bulizni vágyókat. Erről többek között olyan fellépők gondoskodnak, mint Majka, Rúzsa Magdi, a Halott Pénz, a Paddy and the Rats, Chris Lawyer, az Álmokfutók, a Cosmix vagy Red Fó. Felkészültél egy újabb kalandra? Az előző percekben tehát a hajápolásról és a készítésről volt szó, most pedig vendégünk Demarcsek Zsuzsa, a Vásárhelyi László Alapfokú Művészeti Iskola vezetője, és nyilvánvalóan meg fogom kérdezni Zsuzsát, hogy van-e összefüggés a sikeres produkció és a gyönyörű frizura között egyáltalán, hogy mennyi ideig fonjátok ezeket a hajakat? Természetesen van összefüggés, hiszen a színpadi megjelenés az már egy fél siker, és hát a lányoknak a hajkoronája az mindig egy különleges dolog, és nagyon-nagyon sok idő, több óra a készülődés, pláne hogyha egy csoportról van szó, mire a lányoknak a haját a tájegységnek megfelelő módon befonják, díszítik szalagokkal, csatokkal, különböző módon, és ez rengeteg-rengeteg idő, de ahogy mondják, hogy a haj korona az elkészül, valóban a viseletnek is az a koronája, hogyha egy gyönyörű, szép népviseletet felöltenek a gyerekek, a fiatalok, akkor a haj az nagyon-nagyon rendezett legyen, az szépen lefésülve, összerendezve, szinte minden egyes hajszálat gyönyörűen lelakkozva, olyannyira, hogy a gyerekek sokszor abban a viseletben, hajviseletben alszanak, hogy másnap, ha esetleg még egy fellépés volt, mint ahogy most is a mi esetünkben, a gála műsor után másnap volt a Puja bál, amire megint csak készültek a gyerekek, és úgy aludtak ebben a hajkoronában. Gondolom, hogy a szülők is megtanulják ezeket a fonatokat készíteni, főleg akinek ugye éveken át táncol a gyermeke, és hát azt nem gondolom, táncosok is? Vagy ezt egymásnak fonják? Azt nem gondolom, fonják? Inkább táncosok fonják, különösen a komolyabb alkotás tulajdonképpen egy-egy hajviselet. Ott már nagyon precízen kell tudni, hogy hogyan tekeredik, hogyan csavarjuk össze konyba, kétákba, hogyan nézzen ki, tehát ezt inkább a kollégák végzik. A szülők nagyon sokat segítenek egyéb módon nekünk, mossák a sok alsószoknyát, keményítenek, vasalnak, és természetesen hozzák viszik a gyerekeket, és türelmesen várják, hogy vége legyen egy-egy produkció, és nagy örömmel tapsolnak a gyerekeknek. Ez a legfontosabb segítség számunkra. Hát szinte hihetetlen, hogy már 20 év telt el azóta, hogy tulajdonképpen ugye elindítottátok ezt az iskolát. Én még emlékszem a kezdetekre, emlékszem a névadásra, ugye Vásárhelyi Laci bácsi felé érzett tiszteletetek jeléül neveztétek el az iskolát így, és hát a sikerekre, a rengeteg fellépésre, hát gyakorlatilag úgy gondolom, hogy most már valóban kötelez ez a név, ennek egyik nagyon szép, tisztelgő jele volt többek között ez a gála műsor, amiről itt az imént beszéltél. De itt nem csak táncosok léptek föl, hanem ugye a más tanszékek tanulói is megmutatkoztak. Milyen volt ez az este? Hát igen, mert hogy néptánccal indultunk annak idején 1998-ban, kimondani is furcsa hangzik, de aztán az igényeknek, szükségleteknek megfelelően bővült a paletta, és bekerült a színjáték és a képzőművészet is a mi kis családunkba, és fantasztikus kollégákkal gazdagodtunk, és gyakorlatilag nyilván egy ilyen 20 éves számadás is, talán egy picit annak is nevezhetjük, alkalom arra, hogy mindegyik tanszak bemutatkozzon.
és egy remekben szabott kiállítással készültek a kollégáink. A mi iskolánkban gyakran rendezünk, hirdetünk meg projekteket, és most a cipő került a terítékre. Hogyan kerül a cipő az asztalra? Így bizony. Úgyhogy nagyon izgalmas, érdekes és nagyon kreatív alkotásokat készítettek a gyerekek, és ehhez kapcsolódott a színjáték és egy kicsit a népzene tanszakunk is, hiszen a népzene az teljesen új, 2 éve indult a mi iskolánkban, és azért gondoltuk, hogy ez fontos, hogy elinduljon, hogy a kis néptáncosainknak a fiatal népzenészek muzsikáljanak akár majd az fellépéseken is, hogy ez a cél. Egyébként hogy van? Azok, akik jelentkeznek, azok már eltökélt céllal és kőkemény elképzelésekkel jönnek, tehát tudják, hogy melyik tanszakra szeretnének menni, vagy esetleg közben is lehet őket formálni, egy picit motiválni, hogy mondjuk az egyik nagyon telített már, hogy működik ez? Nyilván több tanszakot is ki lehet próbálni, mert van, aki keresi az útját, nem tudja, hogy mi az, ami számára fontos. Kicsit kipróbálja ezt, kicsit a másikat, és valamelyiknél megállapodik. Van, aki célirányosan a tanszakot választja, mert abban teljesedik ki, azt szívesen végzi, és amiben örömet leli, az a legfontosabb, hogy azt a tevékenységet folytassa, hogy sok-sok élmény öröm érje a gyerekeket. Úgyhogy mindegyik előfordul. Az biztos, hogy ezen a gála műsoron láthatták a szülők, hogy honnan, hová lehet érkezni. Tehát az egészen kicsi, az első lépéseket megtevő gyerekeknek a nagyon aranyos kis koreográfiájától a nagyon komoly professzionális táncig láthatták a szülők, hogy milyen utat járhatnak be. Mikre voltatok a legbüszkébbek? Mik voltak a legszebb emlékek az elmúlt 20 évből? Hát talán a legközelebbi nagyon nagy élményünk a Körös körül aranycsipke projektünk volt, ahol egyszerre volt a színpadon 300 táncos, a Bújtasi, illetve a Continental Arénában volt, és gyönyörű szép előadás, és ott a képzőművészet, a színjáték és a tánc együtt egy gondolati évet követve rendeződött egy egységbe, és egy nagyon-nagyon izgalmas, nagyon lüktető képbe, és itt voltak az erdélyi vendégeink és a Mérai Cifra Tánc Együttes, nekünk testvériskolánk, és szerepeltek ebben a műsorban, és most is itt voltak egyébként a gálán is. Ez a legközelebbi élmény, hiszen ez óriási energia volt, óriási munka, és nagyon-nagyon nagy boldogság volt a gyerekeket együtt látva, a színpadon egy kerek egészet alkottak. Nem akarok ünneprontó lenni, de hát ugye ilyenkor van egy nagy levegővétel, egy nagy szusszanás, és azt mondja az ember, hogy hát akkor hajrá, csak így tovább, hiszen mindig vannak lelkes, csillogószemű újoncok, akik szeretnének gyakorlatilag a néptánc, a népművészet, vagy egyáltalán a saját kis identitásukat megtalálni, vagy a gyökereiket előkeresni, és ugye erre kiváló mindez a sok-sok műfaj, úgyhogy nem tudom, hogy mik a tervek a következő 5-10-20 évre. Az a borzasztó nagy szerencsénk, hogy a mi iskolánkban valahogy a Jóisten úgy adta, hogy szenvedélybeteg pedagógusok kerültek egymás mellé. Már nem drogoznak, nem hanem drogoznak, táncolnak. Táncolnak, és azt az örömet, amit a művészet oktatással mi magunk is megélünk, és át tudunk adni a gyerekeknek, ez egy olyan örök megtartó erő, ami biztos vagyok benne, hogy tovább fogja vinni, lendíteni, és újabb ötletekkel gazdagítani az iskolát, és hát hál' Istennek jönnek a fiatal pályakezdő pedagógusok, népzenészek, táncpedagógusok, akik megint csak otthonra találtak itt nálunk, és látják azt, hogy kapnak lehetőséget arra, hogy megvalósítsák a szakmai terveiket, álmaikat, és hát tényleg ott van a sok csillogó tekintetű gyermek, aki először lép be az iskolába, és nagyon jó megfogni a kezüket, és elindítani ezen az úton, és bízunk benne, hogy nagyon sokáig tart ez az út számukra. Hát így legyen, boldog születésnapot! Köszönjük szépen! És köszönjük, hogy eljöttél! Köszönöm én is! Hát és nézzük, hát nem csak a Vásárhelyi László Alapfokú Művészeti Iskola 20 éves idén, hanem a Ridenc iskola is, úgyhogy velük folytatjuk a Weekend műsorát. Ha nyár, akkor barack! Július 6-án már a 8. Gönczi Barack Vigasságra várnak mindenkit Boldogkővár alján. Több mint 20 program és szakács, 6500 kupica pálinka és 1200 barackos gombóc. Zenei és gasztronómiai különlegességek az egész család számára.
Újfehértó város önkormányzata immár negyedik alkalommal szervezi meg az Újfehértói Fürtös Fesztivált. Várnak mindenkit, aki szeretné megkóstolni az újfehértói fürtös medgyet, a helyi termelők által készített finomságokat és az ős magyar ételeket, illetve azokat is, akik mulatni szeretnének. Erre Mário, a Desperado, Dérheni, Csordás Tibi és a Magna Cum Laude koncertje ad majd lehetőséget július 6-án Újfehértón. Ismét motorbőgéstől lesz hangos és gumiégetéstől szagos a Mária Pócsi Rabócsiring július 14-én. Ekkor rendezik meg a Szabolcsi Tuning találkozót és retromobil kiállítást, ahol mindenkinek ott a helye, aki szereti a gyorsulást és a ladákat. Debreceni bor és jazz napok augusztus 1-től 4-ig. Gastro Jazz Jambori a Békástó partján a legszebb magyar borok és jazz muzsika jegyében. 80 hazai borászat, 200 jazz muzsikus, 40 koncert, 5 programhelyszín és kézműves vásár várja az érdeklődőket. A világ velünk kerek egész, ez a Ridens 20 éves jubileumi gálaünnepségének mottója, vendégünk pedig az intézmény vezetője, Fekete Marian. Jó estét, szia! Hát tulajdonképpen ugye nekünk nyíregyháziaknak is gyakorlatilag csak így rövidítettem használjuk az intézmény nevét, ettől egy picit hosszabb, hiszen egy speciális iskoláról van szó, de úgy gondolom, hogy annyira megismertük már az ott levő gyerekeket, és akik ott nap mint nap eljárnak, tudják, hogy gyakorlatilag ebben az intézményben olyan tanulók járnak, akik valamilyen speciális szükséglettel bírnak, sajátos nevelési igényűek, vagy valamilyen fogyatékkal élők. És megszerettük, elfogadtuk őket, vigyázunk arra, hogy amikor lassabban közlekednek, ugye ott a gyalogátkelő helyen, akkor biztonságban érezzék magukat. Érzik a gyerekek is ezt, hogy nyíregyháziak befogadták és szeretettel fordulnak feléjük? Igen, a Ridens azt jelenti, hogy mosolygó ember, tehát maga a nevünk is. Én úgy gondolom, hogy az egész munka az intézményben ennek a jegyében történik. A mások elfogadása természetes, sőt azon dolgozunk, hogy a város is elfogadja a fogyatékos gyerekeket. Érzékenyítő programokat is szerveztünk eddig, és ezután is tervben van. Igen, éppen az jutott eszembe, hogy több olyan rendezvényen is voltam, ahol ugye az iskola szervezésében kipróbálhatták azt, hogy milyen mondjuk egy kerekesszékben közlekedni, vagy mit élhet meg az, akinek mondjuk a szemével, vagy a fülével van probléma. Én magam is például a mai napon egy olyan érzékenyítő órát tartottam, ahol kisiskolásokkal ismertettünk meg különböző fogyatékkal élő gyerekek, illetve felnőttek életét, és úgy gondolom, hogy nem elég korán kezdeni ezt az érzékenyítést. 20 év alatt nagyon-nagyon sok minden történt, és gondolom, hogy sok mindenre büszkék vagytok. Mi az, amit a legnagyobb sikerként könyveltek el? A fogyatékos gyerekeket megpróbáljuk tehetséggondozás felé is orientálni. Országos, éppen most köszönte meg tangerőt igazgató asszony a tehetséggondozó kollégáknak a munkáját. Országos versenyeket is nyertünk. Családellátó szakmából második, harmadik helyet sikerült elhozni, szakmakiváló tanulója versenyen, és a Török Aladár gépíró szövegszerkesztő versenyen első-második helyet is elhoztunk. Úgyhogy ott nálunk a diákok nem érzik, hogy ők fogyatékosak, vagy valami mások, vagy esetleg kevesebbet érnek, mint bárki más. Így van, bizonyos tekintetben, vagy akár például művészi tekintetben akár sokkal tehetségesebbek, mint sokan mások. Jövő hét csütörtökön a Szent Atanász Görögkatolikus Főiskolán egy nagy-nagy gála műsort rendeztek. Milyen lesz ez a program, és kit vártok ide? Hát úgy gondoltuk, hogy minden olyan szereplőt meghívunk, aki az iskolánkhoz kötődik. Az iskola diákjai fogják megmutatni magukat, megint csak a tehetségüket, aztán a kollégák közül
Nagy Zoltán a Mandalában is, Dalszínházban is, egyéb más helyen is énekel, úgyhogy ők is képviseltetik magukat, de a pedagógusokból alakult tánccsoport is fel fog lépni. Igazából minden pedagógus, volt kollega, a volt igazgatók képviseltetik majd magukat. Tehát akkor egy színes, dinamikus, és úgy gondolom, hogy nagyon sokféle stílust felvonultató gálaműsor lesz szó. Egy picit ugorjunk vissza az iskolába. Ugye sokan rózsaszín iskolának hívják ezt az intézményt. Úgy tudom azonban, hogy most megújul, gyakorlatilag ugye felújítják a homlokzatát. Marad ez az épület rózsaszín, ami végülis ikonikussá tette. Igen, nekünk is érdekes volt, hogy miért kaptuk ezeket a színeket, a rózsaszínt, és van egy halványzöld épületünk is. Akkor azt mi úgy tudtuk, hogy a városképbe ez a két szín illik bele leginkább. A zöld épületünkre nagyon büszkék vagyunk, több mint 100 éve az oktatást szolgálja. Az angol kisasszonyok néven ismert a városban. Ott folynak most ezek a homlokzatfelújítási munkák, és hát egy csodaszép színfoltja lesz a városnak. Akkor nem árulod el, hogy milyen színű lesz? Vagy marad ez a... Halványzöld. Marad ugyanaz. Ez műemléképület, tehát ennek a jellegénél fogva is meg kellett, hogy maradjon a színe. Ugye hát ez a külsőben történő megújulás, de azért olykor-olykor belülről is egy picit változni kell, változtatni. Vannak-e mondjuk ez irányban tervei az intézménynek, hogy egy picit más jellegű oktatás is folyjon? Igen, hát 20 évvel ezelőtt számítástechnikai szakmákkal indultunk, akkor még nagyon kevés volt a számítógép, meg nem ilyen elterjedt az informatika képzés, úgyhogy nagyon sikeres képzéseink voltak óriási túljelentkezéssel. Aztán egy kicsit fordítottunk, beszéltél a mérföldkövekről, a kézműves szakmák iránt van kerékpárszerelő, családellátó, parkgondozó, kerti munkás szakmánk, és tehát ezek ilyen kézművesek voltak, mindig is volt épértelmű gimnáziumi képzésünk, most eddig szakgimnázium volt, most a következő évben először indítunk gimnáziumi képzést. Itt, mivel az egész épületünk akadálymentes, ezért a leginkább mozgássérülteket, érzékszervi fogyatékosokat fogadunk, de bárki jelentkezhet, akinek esetleg valamilyen nehézsége van a tanulással. Hát Marian, azt gondolom, hogy akinek fölkeltettük a kíváncsiságát, az akár még a koncert után a részletekről is érdeklődhet, hiszen ott lesz a teljes tantestület, és nem csak táncolni fognak, hanem nyilvánvalóan segíteni, úgyhogy arra buzdítjuk a nézőket, hogy jövő egy csütörtökön 4 órától a Szent Atanász Görög Katolikus Főiskolán látogassák meg ezt a szép gálaműsort. Köszönöm szépen, hogy eljöttél hozzánk. A kedves nézőknek is megköszönjük a figyelmüket, hiszen ennyi volt már a Weekend, de a jövő héten ugyanebben az időben mi is itt leszünk, remélem, hogy önök is. Többek között a Zoárd napra invitáljuk a bulizni vágyókat, de különleges fagylaltokat is kóstolunk majd. Tartsanak velünk akkor is, kellemes hétvégét kívánok kollégáim nevében is, viszontlátásra.